Símaszkban vertek roma közmunkásokat egy észak-magyarországi településen, az elkövetéshez pedig egy rendőr adott tippeket. Az eset még 2014-ben történt, de a támadás után 4 hónappal a nyomozást lezárták. Mindezt a 444.hu tudta meg. A társaság a szabadságjogokért érte el, hogy újrainduljon a nyomozás. Ezek a felvételek Devecseren készültek még 2012-ben. A Veszprém megyei rendőrfőkapitányság szerint az elhangzott beszédek nem átgondolt, indulatból, ösztönből fakadó ellenséges, ártó megnyilvánulás kiváltására alkalmas kijelentést nem tartalmaztak. Ennek ellenére pár nappal ezelőtt a Strasbourgi Emberi Jogi Bíróság elmarasztalta a magyar államot azért, mert a szélsőjobboldali tüntetőkkel szemben nem tudta megvédeni a helyi romákat. Ezen kívül 2 másik ügyben hozott elmarasztaló ítéletet az Emberi Jogok Európai Bírósága a magyar állam ellen. Továbbra se volt hajlandó a rendőrség elindulni abba az irányba, hogy megnézni, hogy a betyárseregnek volt-e köze ehhez az ügyhöz, amire azért elég komoly jelek utalnak. Jovánovics Eszter, a Társaság a Szabadságjogokért szervezett roma program vezetője egy 2014-es ügy iratait mutatja. Egy észak-magyarországi településen dolgozó közmunkásokra 8 ember baseballütőkkel, viperákkal, pajszerekkel támadt. Az egész cselekményeketés során végig büdös cigányoznak, és nagyon durván szétverik őket különböző fegyverekkel, súlyos testi sérülést szenvednek közülük 2-en, lábtörést, kéztörést. És ugye azon kívül egyébként, hogy cigányoznak, azon kívül elég sok jel mutat az ő szélsőséges szervezeti tagságukra. Azt mondja, a bíróság ítélete szerint azonban nem rasszista motívum, hanem személyes konfliktus állt a háttérben. Pedig a bőnyi rendőrgyilkosságról ismert betyársereg honlapján máig látható az a bejegyzés, amiben a kigyúrt kopasz férfiak, mint írják, helyre tették a viselkedni nem tudó egyéneket. A kép alatt az indok is olvasható. Egyik barátjukat megfenyegették olyan lények, akik genetikai programjukból adódóan nem tudják betartani az általános magatartási szabályokat. A megfenyegetett, megvert emberek máig félnek, ezért nem közölhetjük sem a nevüket, sem a települést, ahol történt az incidens. Az én megítélésem szerint eléggé féloldalas volt ez az egész eljárás, illetve volt ebben rendőr érintett is, azzal kapcsolatosan meglehetősen érdekes döntés született, vagy hát meglehetősen vitatható döntés született. Az ügyben elítélt férfinak ugyanis az egyik közösségi háló mosolyjellel illusztrált üzenet formájában egy rendőrzászlós adott tanácsot, hogyan kövesse el a bűncselekményt. Később a rendőr írásainak megfelelően fekete ruhában, maszkkal a fejükön, baseballütővel okoztak a többi között kéztörést is. A nyomozó főügyészség végül arra jutott, hogy a rendőrrel szemben nem áll fenn bűncselekmény megalapozott gyanúja. Az elsőfokú ítéletben a vádlott 2 év börtönbüntetést kapott, 4 évre felfüggesztve.